Történetünket a legutóbb 6,5 évvel ezelőtt hagytuk abba, amikor is a mai Magyarország területének nagy részén már földművelő közösségek tevékenykedtek. Főleg nagyobb macskafalvakban éltek, és a kedvező klímának köszönhetően a folyóktól távolabb is tudtak gabonaféléket, borsót és lencsét termeszteni. Emellett a húsukért és a tejükért kecskét, juhot, disznót és szarvasmarhát tartottak, de gyakran még vadásztak is. Amikor nem a puszta túlélésért dolgoztak, akkor pedig gyönyörűen kivitelezett kerámiaedényeket, pattintott és csiszolt kőeszközöket, szőtteseket és ékszereket készítettek, amikkel távoli vidékekre is kereskedtek. Szintén gazdag és összetett lehetett a hitviláguk, a rituális és közösségi életük, társadalmuk pedig egyre bonyolultabbá és rétegzettebbé vált. A Krisztus előtti 46. évszázad környékén azonban ismét megváltoztak a körülmények. A Kárpát-medence éghajlata hűvösebbre fordult, amihez rövidesen alkalmazkodott a növény- és állatvilág is. Átalakult az erdők összetétele, megváltozott a termőtalaj minősége, és megritkult a vadállatállomány is, amihez pedig már az emberi közösségeknek is alkalmazkodniuk kellett. Mert igen hamar problémává vált, hogy a neolitikumban kifejlesztett gazdálkodási módszerekkel már nem lehetett annyi embert eltartani, mint a korábbi évszázadokban. Sok falunak a teljes megélhetése veszélybe került, emiatt aztán az ország nagy részén kiürültek a több száz fős falvak, és megszűntek az Alföld teltelepülései is. A növénytermesztés visszaszorulása miatt előtérbe került az állattartás, a legnépszerűbb haszonállat pedig a legsokoldalúbb, legnagyobb testi jószág. A szarvasmarha lett. A pásztorkodó közösségek kicsi, pár épületből álló tanyasias településekre költöztek, melyeket a legelők között mozogva váltogattak. A szarvasmarha pedig ezt követően olyan értékké vált, amivel könnyen lehetett kereskedni, főleg olyan vidékek népével, ahol még nehezebbé vált az élelemtermelés. Ilyen lehetett például a Balkán-félsziget, ahonnan az alföldi kereskedők egy új tárgytípussal tértek haza, amiről a következő, majdnem 2000 éves időszak a rézkor is a nevét kapta. Nehéz megmondani, hogy a klímaváltozás okozta nehézségek hatására, vagy csak valami véletlen egybeesés által, de a Krisztus előtti 5. évezred derekán a balkáni mesteremberek és velük szinte egyszerre közel-keleti kollégáik is kifejlesztették a fémművességet. Bár a nyers, földfelszínről gyűjthető rézércet idegen kalapálva és vésve már a neolitikumban is megmunkálták, de most már képesek voltak olyan speciális tűzhelyeket, kohókat építeni, melyekben a réz olvadás pontjáig tudták hevíteni a fémet. Az olvadt rézből pedig tetszés szerinti formákat tudtak önteni, melyek ekkoriban még főleg a kő és csonttárgyak formáit utánozták. Persze ez a hatalmas technológiai újítás sem a semmiből jött, hiszen hosszadalmas, évszázadokon és generációkon átívelő kísérletezések sorozata vezetett idáig. A Duna-medence régészeti kultúráira jellemző fejlett fazekasság égetési módszerei megalapozhattak a rézolvasztás kísérleteinek is. A földfelszíni rézforrások valószínűleg viszonylag hamar elapadtak, ezután pedig a már bejáratott kovakőbányászati módszerekkel a rézércet is meg tudták szerezni. Szerbiában és Bulgáriában több kevésbé jelentős rézkori bányalétesítmény maradványai is előkerültek, míg a korszakban tényleg fontos lelőhelyeket valószínűleg a későbbi évezredek során teljesen elbányázták, így manapság már nem vizsgálhatók. Az azonban megállapítható, hogy a Magyarországra került réztárgyak többsége a Balkán-félsziget hegyeiből származik. A réznek pedig gyakori kísérőtársa volt egy másik, hasonlóan sárgás és hasonló hőfokon olvadó fém is. Egy olyan fém, ami mélyen meghatározta a gazdaság, a művészet és a politika történelmét is, az arany. Bár az első öntött réztárgyak, még a használati tárgyak, például balták, csákányok, hegyek formáit utánozták, de valódi munkára alkalmatlanok voltak, mivel a tiszta réz könnyen törik. Ettől függetlenül nagyon szépen csillogott, ezért a rézkorban a fémeket alapvetően értéktárgyként a tulajdonosok hatalmának, vagyonának, vagy a társadalmon belül elfoglalt fontos szerepük kifejezésére használták, és persze ékszerként, idővel pedig egészen új formavilágú tárgyak is megjelentek. Gyakorlati hasznuk hiánya miatt azonban a fémek a rézkorban alig változtattak az emberek mindennapi életén, sőt, Délkelet-Európán, Ibérián és Délnyugat-Ázsián kívül még senkit sem érdekelt különösebben a rézművesség. Nyugat-Európában például az alpesi járdakövek töltötték be a kiemelt fontosságú értéktárgyak szerepét, és nem is igazán lehet rézkorról beszélni. Ezzel szemben az Alföldön már a Krisztus előtti 45. századtól ismernek a régészek olyan temetkezéseket, melyek réztárgy mellékletekben igen gazdagok. Az Alföld rézkorának első feléről
Ezek a temetők nyújtják a legtöbb információt. Bár a települések hálózata és a társadalmi viszonyok teljesen megváltoztak, a halottak világa továbbra is egy térbe terelte az élők kis közösségeit. Hatalmas, több száz éven keresztül működő temetők jöttek létre, melyek nagyon hasonlítottak egy mai sírkerthez, sorokba, csoportokba rendezett nyughelyeikkel. A kis csoportokra szakadt közösségek közt ezek a temetkezési helyek jelentették a kapcsot, kulturális identitásuk egyik sarokkövét. Az Alföldön ekkoriban két régészeti kultúra létezett egymás mellett, a tiszapolgár és a Bodrogkeresztúr. Némileg eltérő formavilágú és díszítésű kerámiák és jelentősen eltérő temetkezési mellékletek jellemzik őket. Viszont az ezen kultúrákat művelő emberek nagy valószínűséggel ugyanazon településeken éltek, de legalábbis egymás közvetlen közelében. A rézkor első felében felgyorsult a társadalmi rétegződés folyamata is Kelet-Magyarországon, amit jól mutat, hogy egyes személyek a meglehetősen általános kerámia edény mellett lényegesen több értéktárggyal lettek eltemetve, mint mások. A gazdag sírokban nyugvó személyek mellé például olyan kőpengék kerültek, melyek elkészítése mesteri szaktudást igényelt, a nyersanyagot pedig a mai Lengyelország és Ukrajna területéről szerezték be. Bizonyos férfiak sírjaiban pedig megjelentek a súlyos 3-4 kilós réztárgyak, balták, csákányok, fokosok és kések is olyan státuszszimbólumok mellett, mint a vadkanálkapocs. A gazdag női sírokba pedig az edények mellett réz- és kőékszerek, gyöncsorok, derékfüzérek és kisebb szerszámok kerültek, a legtehetősebbek mellé pedig még aranyékszerek is. A nők és férfiak között a rézkorban is fennmaradt a fektetés irányának különbsége, a többséget pedig zsugorított pózban helyezték el, társadalmi helyzettől függetlenül. Ezek az anyagi javaik miatt tehetősnek, gazdagnak tűnő személyek elég valószínű, hogy fontos szerepet töltöttek be a közösségeik életében. Ahhoz sajnos messze nincs elég bizonyíték, hogy meg lehessen határozni, mi volt az a szerep pontosan, de a tárgyak tanúsága alapján biztosan távoli ismerettségekkel bírtak. A rézkor elején ugyanis Magyarország területén még nem voltak fémművesek. A réztárgyak szinte kivétel nélkül a Balkánról származnak, amiért cserébe valami nagyon keresett szolgáltatást nyújthattak az alföldi elit tagjai, jó eséllyel valami állattartással kapcsolatosat. Érdekes módon, ugyanakkor a Dunántúlon még se híre, se hamba a réztárgyaknak. A környezeti változások itt is a pásztorkodás és a tanyasi lét felé terelték az embereket, de minden más területen tovább folytatódott a lengyeli kultúra dominanciája. Bár a korábbi díszes kerámiák helyét sokkal egyszerűbb tárgyak vették át, de még mindig létesültek új körárokrendszerek, még olyan távoli helyeken is, mint az északi középhegység. A különböző közösségek és kultúrák közötti kapcsolat pedig sosem szakadt meg teljesen. A kereskedelmi és információs hálózatok az egész térséget behálózták. Krisztus előtt 4300 környékére ezeken a hálózatokon keresztül a mai Horvátország felől egy új régészeti kultúra, a Balaton-Laszénja terjedt el a Dunántúl nagy részén. Az emberek egy jelentős része ekkoriban a dombhátakról a vízpartok környékére költözött, és megváltozott a temetkezési rítus is, ugyanis alig-alig maradt fent temető ebből a korszakból. Más környezetben azonban, például Kincsek terén rengeteg fémtárgy került elő, vagyis ebben az időszakban a Dunántúlra is megérkezik a rézkor, sőt az Alpok keleti vidékén még fémművességgel is lehet számolni. Az előkerült réz és aranytárgyak minősége legalább olyan magas szintű volt, mint az Alföldön, és stílusuk is nagyon hasonló. A Magyarország területén legnépszerűbbnek számító réztárgy típusok közé tartozott az úgynevezett ellentett élő csákány, és a különböző rézlemezből készült viseleti elemek, a spirálformájú kardíszek, vagy az olyan aranyékszerek, mint a karikás csüngő. A réz- és aranytárgyak cserehálózata egész Dél-Kelet-Európát behálózta. Ezeken az utakon pedig nem csak az áruk, de az információ, tudás, szokások és maguk az emberek is mozogtak. Megszokott volt például, hogy egyes személyek egészen távolról elszármazva más helyen keressenek megélhetést, vagy akár az, hogy egy kereskedelmi kapcsolat megszilárdítását két csoport közötti házassággal pecsételjék meg. A rokonsági szálak hatalmas területeket behálózhattak. A szokások keveredése pedig igencsak felgyorsult a középső rézkorban. A Kárpát-medencében egyre erősebben érvényesültek déli és keleti hatások. Például ekkor jelennek meg az első, az ukrán és orosz cseppére jellemző okkersíros temetkezések. Az okkertömbökkel eltemetett halott mellé keleties stílusú réz- és kőtárgyakat temettek. A szokást valószínűleg az erdélyi hegyekben pásztorkodó és állataikkal évről évre nagy távolságokat megtevő férfiak terjesztették el. A Krisztus előtti 4. évezred kezdetén nyugaton megfogyatkoztak a települések, keleten pedig egy rövid ideig nagyméretű, megerőrített falvak jöttek létre.
Ami pedig ennél is drasztikusabb változás volt, az a fémtárgyak eltűnése. Sajnos nem tudni, hogy pontosan mi történhetett, de valószínűleg megszakadtak azok a kapcsolatok, melyek korábban a résztárgyakat a Kárpát-medencébe szállították. Ezzel egy időben viszont talán a hiányt orvoslandó megjelennek az első helyi fémműves műhelyek. Tárgyak azonban alig-alig készülnek. Mindezt tetézte egy újabb klímaromlás, a vidék éghajlata csapadékosabbá és még hűvösebbé vált, ami továbbra is a pásztorkodásnak kedvezett. A Krisztus előtti 37. század környékén ebben a nem túl ideális környezetben vette kezdetét a késő rézkor. Ekkoriban egységesedett a Kárpát-medence anyagi kultúrája, mindenhol hasonló edénytípusok, tárgykészletek és temetkezések kerültek a földbe. Ez volt az úgynevezett Baden kultúra ideje. Az ort klíma ellenére a népsűrűség nőni kezdett, vagyis az emberek sikeresen alkalmazkodtak a körülményekhez. Települések alakultak ki a síkságokon, hegyvidékeken, vízpartokon, de még a barlangokban is. Ennek ellenére ezeknek alig maradt fent bármi nyoma, valószínűleg azért, mert a földfelszín felett szerves anyagokból építkeztek, talán a megnövekedett árterek és mocsaras területek miatt. Bár a fémművesség ebben a korszakban háttérbe szorult, de helyette a fazekasság egészen felvirágzott. Minden korábbinál változatosabb, déli hatást mutató edénytípusok jelentek meg, ami összefüggést mutat egy jelentős új folyadéktípus megjelenésével, ami egyszerre fogja Mennyországgá és pokollá tenni az itteniek életét a következő 5,5 évben. Persze az alkohol maga ekkor már nem volt újdonság, gyakorlatilag az első gabona betakarítások ideje óta készítettek az emberek sört, de a rézkor végén alakult ki a közösségi italozás rituáléja, és egy egészen újfajta szokásrendszer, úgynevezett asztali etikett, ami megkövetelte a különböző méretű és formájú edények használatát. Valószínűleg a társasági élet egyik fontos eleme volt a közös ivászat, amire ezek a kis feles pohárra hasonlító méricék is utalnak. A badeni időszaknak azonban megvolt a maga sötét oldala is. A nehéz életkörülmények közepette ugyanis egyre gyakoribb lett a személyek és közösségek közötti erőszak, amit a tömegsírok megjelenése jelez. Vannak arra utaló jelek is, hogy emberáldozatokra is sor kerülhetett, az állatáldozatok pedig rendszeressé váltak. A hitvilág és a rituális élet összetettségére számos tárgy utal az említett italozókészletek mellett is, például az ember és állat alakú szobrok tömkelege, emberi arcot mintázó temetkezési urnák, vagy ez az egyedülálló agyagmaszk, ami Balatonöszöd mellől került elő. A temetkezési szokások egyébként elég változatosak voltak ekkoriban. A településeken belül eltemetett személyek és a kis családi sírkertek mellett gyakoriak voltak a nagy, több generációs temetők is, ahol a holtakat szobrocskákkal, edénykészletekkel és ember alakú urnákkal földelték el, és gyakori volt a hamvasztás is. Egyes kiemelt személyek sírjaiban pedig újra felbukkantak a résztárgyak, viszont kizárólag nagy és jelentős darabok, például keleti vonásokat viselő résztőrök vagy fejdíszek. Az egész rézkort meghatározó marhapásztorkodásra talán a badeni időszak szarvasmarha sírjai teszik fel a koronát. Országszerte előkerültek olyan sírok, melyekbe marhákat temettek, néha emberekkel, néha egyedül, néha párban, néha tömegével. Hogy ezek áldozati ködrök esetleg kiemelt tiszteletnek örvendő, nem elfogyasztott állatok sírjai lennének, még kérdéses. Az viszont biztos, hogy a rézkorban sokat változott az emberek és házi állataik viszonya. Már a neolitikumban elterjedt a tejtermékek fogyasztása, de ez a rézkorban tovább finomodott. Az emberek pedig felismerték, hogy a házi jószágok nem csak élelemforrások, de a szőrük például jó nyersanyag az élet számos területén, megjelentek az első gyapjas juhfélék. Emellett az állatok erejét is megtanulták kihasználni, például az ekefa vonására, ami megkönnyítette a szántást, vagy egy pár fatörzsre kötözött iga vonására. Apropó igavonás, a Krisztus előtti 4. évezred közepén került sor az egyik legfontosabb eszköz feltalálására, ami idővel megint csak új irányokba gördítette a történelem menetét. De hogy kitalálta fel a kereket? Nehéz és bonyolult kérdés, amit majd valamikor máskor fogunk megtárgyalni, de nagy valószínűséggel több helyen egyszerre. A mai Magyarország területén pedig eléggé korán ismerték, mivel egy csomó helyről előkerültek kis, agyagból készült kocsimodellek. Maguk a kocsik sajnos nem, de a környezeti viszonyok sosem tették lehetővé az őskori faanyagok fennmaradását errefelé. Könnyen lehet, hogy a kerék ismerete valahonnan a keleti pusztákról érkezett. A már említett vándorlópásztorok ugyanis gyakran igen messzi földekre is elvezették gulyáikat a téli és nyári szálláshelyek között, és egészen szoros kapcsolatrendszer alakult ki az alföldi, az erdélyi, valamint az erdélyi és a kelet-európai pásztorok között.
Átvették egymás szokásait, eltanulták egymás nyelvét és kultúráját is. Ezáltal a keleti sztyeppére jellemző úgynevezett kurgán temetkezések a bádeni időszakban az egész Alföldön elterjedtek. Ezekből földhalommal temetett gödörsírokba olyan részfegyvereket, kőjelvényeket, egyszerű edényeket, okkertömböket és vésett kőoszlopokat helyeztek, amiket a mai Moldova, Ukrajna és Dél-Oroszország területéről ismerni, az úgynevezett Jamnaja kultúra köréből. Az ottani félnomád életmódot folytató pásztorok ebben az időben háziasították a lovat, bár nyugatra egyelőre nem vittek belőlük nagy számban, és még hosszú időnek kellett eltelni, mire az első lovasok is megjelentek. A Krisztus előtti 3. évezred kezdetére megfogyatkozott a bádeni kultúra településeinek és temetőjének száma, viszont egyre több és több kurgánsír épült. A Duna mentén délkelet felől lassan, fokozatosan, de megjelentek a jamnaja kultúrát hordozó bevándorlók, akik átalakították a Kárpát-medence, majd szinte egész Európa arcát. A nyelvészek többsége ugyanis egyetért abban, hogy erre az időre tehető az indo-európai nyelvcsalád elterjedése a kontinensünkön. Ez egy nagyon érdekes, de egyben nagyon hosszú téma, ezért itt most legyen elég annyi, hogy a mai európai nyelvek többségének ősét jelentő proto-indo-európai nyelveket a Kárpát-medencében és a Balkán északi részén átvették a helyi népek is, és közéjük olvadtak a keleti jövevények. A folyamat viszont nagyrészt békésen, jelentős harci cselekmények nélkül zajlott le. A Krisztus előtti 3. évezred elején, az Alpok keleti részén és a Dráva mentén aztán újra fellendült a fémművesség új, keleties tárgytípusok gyártásával. Az úgynevezett Vucsedol kultúra területének kovácsai arzénnal szennyezett rezet használtak, ami azonban sokkal strapabíróbbnak mutatkozott a korábbi tiszta résztárgyaknál. Ez azonban már egy másik korszak kezdete.